mert ez fantasztikus. So how can you do it that you're a mother of four, you're a successful entrepreneur, you have a book that has been published, and you're a company owner, and so how is it possible that all of these things you can do parallel? Hey there, everybody. Good to see you guys all on here today. Üdvözlök mindenkit, nagyon örülök, hogy itt vagytok, mindenkinek gratulálok, hogy bejutott ebbe a Zoomba. So the secret is I don't do it all. So if you feel like you have to do it all, you don't do it all. Az igazi titok az, hogy én nem érzem, hogy ezeket mind egyszerre csinálom. Az a titok, hogy nem foglalkozok ezzel, hogy mit csinálok együtt, párhuzamosan. I'm a very much a one-track mind, and when I'm all in and focused, like that is the only thing I'm focusing on. But I, of course, have other responsibilities. Én abszolút úgy gondolkodok, hogy egyszerre egyetlen dologra fókuszálok, ilyen egy pályán futnak a gondolataim, de persze természetesen nagyon sok más felelősségem, feladatom is van. In the early days of My Daily Choice, I was 100% all My Daily Choice, all the time. Amikor elkezdtem a My Daily Choice-szal foglalkozni, akkor 100%-ban a My Daily Choice-ra fókuszáltam, csak is és kizárólag. And it was a big sacrifice. My kids had to learn that we are building a business as entrepreneurs, and they had to learn and grow with us as we created the company. Ez egy hatalmas áldozat volt az én részemről, mert a gyerekeimnek meg kellett tanulni azt, hogy mi egy céget építünk, mi egy nagy birodalmat építünk, és ezzel meg kellett tanulniuk együtt élni. But my vision for the future was stronger than my need to be comfortable right now. De a vízióm a jövővel kapcsolatban sokkal, de sokkal fontosabb volt annál sem, hogy kényelmesen érezzem magam. And it's easy to look at somebody further down in their life or their chapter and say, wow, you've done it all. But in reality, it's always a work in progress. És persze egyszerű ránézni azokra az emberekre, akik már sokkal előrébb járnak a saját útjukon, és már sikeresek, mint elfogadni azt, ahol mi tartunk jelenleg, de ez igazából egy folyamat, ez egy folyamat, ami folyamatosan alakul és változik. I became a mother when I was 19 years old. My son is almost 18 years old now, my oldest. 19 éves voltam, amikor édesanyja lettem, és a legidősebb fiam az most 18 éves. And at the time, I didn't know anything about life, but I did know that I wanted to give him the best. Én akkor 19 évesen még semmit nem tudtam az életről, de azt pontosan tudtam, hogy a lehető legjobbat akarom neki adni. When he was born, I worked several jobs and I went to school full time, all at the same time. Amikor megszületett, akkor egyszerre több munkát is végeztem, és so you had several jobs and you went to school as well? Yes. És iskolába is jártam. But that's why I got into network marketing, because I wanted to have more time freedom and money freedom. De ez az, amiért belevágtam a network marketingbe, mert anyagi függetlenséget és időbeni függetlenséget is akartam. I remember getting a call from the babysitter when my son was 1 year old and he started walking for the first time. Emlékszem, amikor felhívott a babysitter, és akkor kb. 1 éves volt a gyerekem, és azt mondta a telefonban, hogy elkezdett járni a fiam. And it was around then that I knew that I would never want to miss anything else. És ez volt az az időpont, amikor tudtam, hogy én soha többet semmiért nem akarok elmulasztani. So I stayed focused, and when HempWorx came about, I worked like crazy, but now I live almost full time with my kids. És amikor ez az időszak volt, akkor elindítottam a HempWorx-ot is, és teljes odaadással csináltam, és you work like crazy. Work a lot. Nagyon-nagyon sokat dolgoztam. Ja, és most már csak a családomra fókuszálok. But there are many seasons in life, and when you decide to build your business, that is an entire season. De különböző korszakai vannak az életünknek, és amikor a vállalkozást csinálod, az is egy teljesen más szakasz, egy teljesen más fázis.
It takes laser focus. It takes sacrifice. It takes setting other things off to the side until you reach your completion of your mission that you have for yourself. És minden mást félre kell tenned, lézerfókusszal kell a vállalkozásodra koncentrálnod egészen addig, amíg a küldetésedet valósággá nem váltottad és meg nem valósítottad. And so how do you build a business with kids? Well, you include them. És ha azt kérdezitek, hogy hogyan lehet egy vállalkozást felépíteni gyerekekkel, akkor az a válaszom, hogy őket is be kell vonni. Fantasztikus, Jenna. Azért szerettük volna, hogy végre itt legyél velünk, mert elhatároztuk azt, hogy 100 000 családhoz szeretnénk elvinni a HempWorx-öt, és a ma estében ehhez kérjük a segítségedet. Adj nekünk tanácsokat, kommunikációt, retorikát, kifogáskezelést. I do simultaneous interpreting, so let me just try to remember what Chandor was saying. So the reason why we are grateful that you're here is that you are just incredible, and our mission and our goal is to reach 100,000 families with HempWorx, or with the help of the HempWorx products. And we would like to get some advice from you, some communication tips and ideas, and anything that you could recommend us to be able to achieve this mission. I think it's important to know what sets HempWorx apart from everything else out there. Szerintem nagyon fontos tudni azt, hogy mi az, amiben a HempWorx különbözik minden mástól, ami megtalálható a HempWorxon kívül. So even though hemp is ancient, been around for thousands of years, regulation-wise and through our governments, it's very new. Ha magát a növényt nézzük, akkor a kendernövény az több ezer éve már jelen van és létezik, viszont hogyha a szabályozásokat, a törvénykezést nézem, akkor lényegében nagyon újszerű és újdonságnak számít. And what's interesting is we have some forms of cannabis, which we call drugs, and then other forms of cannabis, which we call medical. So what's the difference? És nagyon érdekes, hogy a kannabisznak vannak olyan formái, amelyeket kábítószernek tekintünk, és vannak olyan formái, amelyeket meg orvosi tulajdonságokkal ruházunk fel, és felmerülhet a kérdés, hogy hát mi is a különbség a kettő között. The hemp explosion actually happened prior to 1930. It's been around many, many years. It actually funded the wars of World War II back in the day. 1930 előtt már volt egy hatalmas robbanás magával a kannabisszal kapcsolatosan, és megalapozta a második világháborúnak az elindulását is, arra is hatással volt. In the United States, it was illegal if you were not growing hemp. Az Egyesült Államokban az volt illegális, hogyha nem növesztettél kendert valahol a házad körül. And Navy ships used it for rope and textiles and, all kinds of different things. A haditengerészetnek a hajói, azok kötelekhez használták fel, textilek gyártásához használták fel, és nagyon sok mindenhez. And in the 1800s, 90% of all medicine made was made out of hemp. És az 1800-as években az orvosi vegyületek, vagy a gyógyszereknek a 90%-a az kenderből készült. And so a big change happened in the States when drug manufacturing started. Akkor történt a legnagyobb változás az USA-ban, amikor a gyógyszergyártás beindult. But before that, hemp has always been around to help people be healthy. De azt megelőzően a kender az mindig ott volt az emberek életében azért, hogy egészségesek lehessenek. The next important thing to know is that every single body has an endocannabinoid system. Egy következő nagyon fontos dolog, amit szintén mindenkinek tudnia kell, hogy az emberi szervezetben van egy endokannabinoid rendszer. So just as you have a digestive system, a respiratory system, a neurological system, you also have an endocannabinoid system. Tehát pontosan úgy, ahogy van egy emésztőrendszerünk, egy idegrendszerünk, meg többféle más rendszer a szervezetünkben, ugyanígy létezik egy endokannabinoid rendszer is. And you have receptors throughout your body
that need cannabis. És a test legkülönbözőbb pontjain találhatók olyan receptorok, amelyeknek szüksége van a kannabiszra. There's CB1 and CB2 receptors. Vannak CB1-es és CB2-es receptorok. CB1 receptors are a part of your brain, so the psychoactive effects of sometimes marijuana or hemp-derived THC is your C1 receptors. Tehát a C1-es receptorokhoz a pszichoaktív összetevők tudnak kapcsolódni, ami megtalálható a kenderben, vagy akár a THC is ide tartozik. And the CB2 receptors is throughout your whole body, like your immune system and such. És a CB2 receptorok pedig az immunrendszerhez kapcsolódnak a szervezetben. Hemp targets CB2 receptors. A kender a CB2-es receptorokhoz kötődik. Which is one of the reasons why it's so powerful at what it does. És ezért olyan intenzív a hatása abban, ahogy hatni tud az emberi szervezetre. Now, because hemp and CBD is somewhat new to regulations, HempWorx went above and beyond standard-wise to keep everything clean. És mivel a törvénykezésben, a szabályozásban teljesen újdonság volt maga a kender és a CBD, ezért a HempWorx az felé helyezte magát abban, hogy mindent tökéletesen tisztán tart. Right now in the United States, you can sell a bottle of CBD oil with a label that has CBD with no CBD inside. Jelenleg az Egyesült Államokban árusíthat valaki úgy CBD olajat, hogy a címkére rá van írva az, hogy CBD, de közben egyáltalán nem tartalmaz CBD-t. And the same is true in the EU. És ugyanez érvényes jelenleg az Európai Unióban is. And that's because they haven't caught up to the boom of people trying to buy these products. És ez azért történhetett meg, mert hogy egyszerűen nem tudnak lépést tartani azzal a hatalmas igénnyel, ami az emberek részéről felmerült a CBD irányába. So many manufacturers add fillers and additives, and they dilute their formulas to save money. És nagyon sok gyártó az hozzátesz adalékanyagokat, vagy ilyen töltelékanyagokat a készítményeikhez, azért, hogy pénzt spóroljanak meg, és fel is higítják a készítményeiket. Sometimes they're using ethanol and harmful solvents to extract the CBD, which damages it. Nagyon gyakran etanolt használnak, vagy pedig olyan oldószereket, amelyek károsítják is magát a CBD-t, és ez belekerül az üvegbe. HempWorx keeps everything very simple and very pure. A HempWorx mindent nagyon egyszerűen tart, és nagyon tisztán. We go above and beyond when it comes to safety and testing. Mindent megteszünk annak érdekében, hogy ezek biztonságos termékek legyenek, és mindent megteszünk annak érdekében, hogy a tesztelések megtörténjenek. To make sure that you're getting all the cannabinoids that you paid for. És ezt azért tesszük, hogy biztosak legyünk abban, hogy az összes olyan kannabinoidot megkapjátok, amiért fizettek. So we started doing that in 2017. Ezt 2017-ben kezdtük el csinálni. And some companies are only now starting to do testing now. És a legtöbb cég az most kezdi el csak magát a tesztelést. So if you tried CBD of other brands, it might not have worked. És elképzelhető, hogyha más brandű CBD-t próbáltatok meg használni, akkor lehetséges, hogy nem működött. But if you try ours, it will work. De hogyha a miénket megpróbáljátok, akkor ez működni fog. And I like to tell people, it's not what you feel on the products, it's what you don't feel anymore. És azt próbálom elmagyarázni az embereknek, hogy nem az a fontos, amit éreznek a termékkel kapcsolatban, hanem az, amit már nem éreznek többet. Because it's so popular, many bad actors entered the space. És mivel nagyon közkedvelté vált maga a CBD, ezért nagyon sok csaló is megjelent a piacon. But I started HempWorx because I was sick. De én azért kezdtem el a HempWorx-et, azért indítottam útjára, mert beteg voltam. In 2014, I was very, very sick when HempDC just barely started. 2014-ben én nagyon beteg voltam, amikor ez az az időszak volt, amikor az MDC csak éppen elindult az útján.
My hair was falling out. I was super tired all the time. I had weird rashes on my elbows. A hajam hullott, állandóan nagyon fáradt voltam, és ilyen nagyon furcsa kiütések voltak a könyökeimen. My stomach looked 9 months pregnant, but I wasn't pregnant. Úgy nézett ki a hasam, mint hogyha 9 hónapos terhes lettem volna, de nem voltam terhes. And when I went to get my blood drawn, it showed that I was not absorbing nutrition. No nutrients were getting in. És amikor elmentem egy vérvételre, akkor kiderült, hogy a szervezetem képtelen volt feldolgozni és felszívni a hatóanyagokat, a tápanyagokat. I found out that my body was attacking itself. És akkor kellett szembesülnöm azzal, hogy a testem önmagát támadta. And when I was sitting at the doctor's office, I was reading an article on my phone about cannabis and what I was diagnosed with. Amikor ott ültem az orvosnak az irodájában, vagy a váró termébe, akkor a telefonomon olvastam egy cikket, ami a kannabiszról szólt, és kapcsolatba hozták az én problémámmal. So I left the doctor's office and I went to the dispensary. Ezért ott hagytam az orvosnak a váró termét, and the dispensary, is that the place where they sell all of the cannabis. Okay. És elmentem abba a boltba, ahol mindenféle kannabisz terméket árusítottak. And I didn't get any results. És sajnálatos módon semmilyen eredményt nem tapasztaltam. But around the same time, a farm in Kentucky called us and said that they're creating CBD in the most purest form, and they wanted me to try it. És ez volt az időszak, amikor Kentuckyból egy farmról megkerestek bennünket, és azt mondták, hogy ők a legtisztább minőségű kannabiszt termesztik, és abból állítanak elő CBD olajat, és szeretnék, hogyha ezt megpróbálnám. And they were doing clinical research at the University of Kentucky. És a Kentucky Egyetemen ők klinikai vizsgálatokat végeztek a kannabisszal kapcsolatosan. I was desperate, so I decided I will try it. Teljes mértékben kétségbeesett voltam, és úgy döntöttem, hogy én ezt kipróbálom. And within 7 days, all my symptoms began to reverse. És 7 napon belül a tüneteim azok elkezdtek csökkenni. So at that moment in time, I thought maybe this is placebo. Maybe I just wished to be well. És akkor abban a pillanatban én azt gondoltam, hogy hát lehet, hogy ez csak egy placebo, és talán csak a hitem, hogy jobban érezzem magam, annak köszönhető, hogy a tüneteim enyhültek. So I did what any network marketer would do, and I asked for lots of samples to give out to people. És én azt csináltam, amit minden network marketinges csinálnak, kértem egy csomó mintát, hogy ezt odaadhassam széles körben, hogy tapasztalatokat gyűjthessek. And within 3 weeks, I had hundreds of testimonies coming in. És 3 héten belül több 100 terméktapasztalat érkezett. So I started a Facebook group, and it went to 100,000 people in 8 weeks. Elindítottam egy Facebook csoportot, és több mint 300 000 tagja lett ennek a csoportnak 8 héten belül. Because everybody was getting results. Mert mindenkinek eredményei voltak, és jó tapasztalatai. So I went to Josh and I said, we need this in My Daily Choice. Tehát oda mentem Joshhoz, és azt mondtam neki, hogy erre szükségünk van a My Daily Choice-on belül. And he said, absolutely not. És ő erre azt válaszolta, hogy egyértelműen nincs szükségünk erre. And I said, okay, I'll start my own business. És akkor azt válaszoltam neki, hogy jó, rendben, akkor elkezdem a saját vállalkozásomat. And so HempWorx.com was born. És így született meg a HempWorx.com. So now Josh and I are competing head to head. És eljutottunk arra a pillanatra, hogy Josh és én fej mellett versenyeztünk egymással. But after he saw my sales, he said, okay. De miután látta az eladási mutatóimat, azt mondta, hogy na jó, rendben. And we ended that year at 10 million in sales. És az évet 10 milliós forgalommal zártuk. The next year we grew to 100 million in sales. És a rákövetkező évben 100 milliós forgalmat csináltunk. And now we're at over $500 million in sales now.
És most több mint fél milliárd forgalmunk van. And it continues to grow year after year. És évről évre ez folyamatosan növekszik. Because the products work. És mindez azért, mert a termékek működnek. It is literally for everybody and for every dog and cat. Ez egyértelműen minden ember számára működik, minden kutya számára és minden macska számára is. And everybody's gonna have a different experience. És mindenkinek mások lesznek a tapasztalatai. Because your body metabolizes cannabis differently. Mert egyszerűen a szervezetnek a metabolizmus, az anyagcseréje mindenkinél más és más. Some people need a lot, and some people just need a little bit. Vannak emberek, akiknek sokra van szüksége belőle, és van, akinek néhány csepp is elég. I take 4 drops of this in the morning and 4 drops at night. Én ebből, amit itt láttok a kezemben, 4 cseppet szedek be reggel, és 4 cseppet este. We are working on a THC-free version for the EU. Az Európai Unió számára ebből egy THC-mentes verzión is dolgozunk. Thank you. So the current regulation is 0.05% THC for the EU. Tehát jelenleg a szabályozás a THC tartalomra 0,05%. This is 0.14. Ez jelenleg 0,14. So we'll take some more THC out and then we'll give it to you guys. Kiveszünk belőle egy kis THC-t, és utána nektek adjuk. But the difference is CBD is amazing all by itself, but this is the precursor. Tehát a CBD önmagában is egy nagyon ütős dolog, de ez az, ami megelőzi magát a CBD-t. It's in its raw form. Ez a nyers formája. And it's about 1,000 times stronger. És ez 1000-szer erősebb. And it is amazing for on-the-spot treatment topically as well as sublingually. És ez egy tökéletes kezelési mód az adott pillanatban a bőrre helyezve és a nyelv alá csepegtetve is. I truly believe everybody needs this in their house. Én abszolút meg vagyok győződve arról, hogy erre mindenkinek szüksége van az otthonában. From bug bites to sunburns to like literally every boo-boo in the family, like from toddler scratches, it's for everything. Tehát a csípésektől elkezdve a bőrsérüléseken át, meg vagyok győződve róla, hogy ez mindenre alkalmas, minden apró kis bibire, ami a családban történhet, és hát, hogyha apró gyerekek vannak, akkor meg még különösen. You will start feeling better in a week taking these products. Egy hét alatt jobban fogjátok érezni magatokat, hogyha ezt a készítményt szeditek. But try it on a wound topically and you'll see it rapidly. De próbáljátok ki egy bőrön keletkezett sérülésre, és hihetetlenül gyorsan fogjátok látni a változást. I think we will have a lot of testimonies again come out of these new products. És biztos vagyok benne, és hiszem azt, hogy nagyon-nagyon sok tapasztalatunk lesz ezzel a termékkel kapcsolatban az elkövetkezendő néhány hétben akár. Did you have other questions for me, Sándor? Voltak más kérdéseid is, Sándor, számomra? Judith have a very good question. Yeah. Nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt van Jenna velünk. Thank you very much. I very much appreciate you being here with us. És majdnem 140 olyan ember van ebbe a chatbe most benne, akik az elkövetkezendő 90 napban tényleg el akarják vinni 100 000 családba a HempWorx hírét. Now there are almost 140 people here in this Zoom who in the next 90 days would absolutely like to take the news and the good news of HempWorx to 100,000 families. És én látom a vendéglistát, és tudom, hogy jó néhány orvos is van itt velünk, akik abszolút 100%-osan egyetértenek a HempWorx hatásával. I can see the guest list here in the Zoom, and I know for sure that there are some doctors here as well who absolutely are convinced of the great results of the HempWorx products, and they would like to also spread the message out.
Ha tudna olyan mondatot mondani nekünk Jenna, amivel könnyen ajánlaná a HempWorx, vagy odavinni, népszerűsítené most ezekkel az emberekkel a HempWorx terméket, mi lenne az a mondat, amit ajánlana nekünk? Jenna, if you could share some of your sentences with us here that we could use to give the news, to spread the news to people around us about HempWorx, how wonderfully it works and everything. What are some of those sentences? Honestly, you just need people to try it. I mean, this is a product that you just have to try. I mean, as far as speaking out, you can't say disease names, but I'll tell you, when people see that you have this, they will tell you what's wrong, and you will have the solution for them. Őszintén én egyszerűen csak azt mondanám mindenkinek, hogy próbálja ki. Ez a legjobb megoldás. Nem mondhatok betegségneveket, meg ti sem mondhatok betegségneveket, de hogyha odaadjátok neki, hogy próbálja ki, majd ő el fogja mondani, hogy mi az, amire ez működött. I also encourage everybody to get educated. This, more than anything else, is an education play. Mindenkit arra biztatok, hogy képezzétek magatokat ebben a témában, mert ami talán az egyik legfontosabb az az, hogy ez a képzésről, az oktatásról, a tanulásról szól. There's lots of studies out there now that wasn't there 5 years ago. Nagyon sok olyan tanulmány és kutatási eredmény található a világhálón, ami 5 évvel ezelőtt egyáltalán nem létezett. When we started HempWorx, there was nothing on the internet at all. Amikor mi kezdtük el a HempWorx-et, akkor semmi nem volt elérhető ezek a témával kapcsolatban az interneten. But now there's PubMed articles, there's scientific research. You can type in any ailment and CBD or CBDA, and it'll show you what's being done with the plant. Viszont most, hogyha beírjátok magát a növényt, vagy valamilyen problémát az internetre, vagy valamelyik összetevőjét a növénynek, akkor egy csomó eredményt találhattok a PubMed-en, és találhatok ilyen cikkek, rengeteg klinikai tanulmány szintén elérhető, úgyhogy most már rendelkezésre áll az információ. Köszönöm So szépen. I would ask, do you know anybody that is suffering from an illness or has particular health goals? És én azt kérdezném az emberektől, hogy ismersz valaki olyat, akinek van valamilyen egészségügyi problémája, vagy valamilyen egészségügyi kihívással küszködik? Have them try it and document the results. Go out and as many testimonies as you can. És arra biztatlak benneteket, hogy mondjátok nekik azt, hogy próbálják ki, és dokumentálják a saját tapasztalataitokat, és gyűjtsetek össze annyi tapasztalatot tőlük, amennyit csak lehetséges. Now the government's weird, they don't let us say disease names, but if you give it to your dogs that have issues, dogs don't talk. They can show you that they're better. Nálunk a kormány, a szabályozás nem teszi lehetővé, hogy betegségneveket mondjunk ki, de hogyha odaadjátok ezt a kutyátoknak, amelyiknek problémája van, ő nem fogja tudni ezeket a betegségneveket kimondani, viszont meg fognak születni az eredmények és a javulások. We've had older dogs with joint issues that could not walk, and within 2 weeks, they're walking and running like a puppy again. Olyan idős kutyáink vannak, akiknek izületi nehézségeik voltak, és már alig bírtak sétálni, és 2 hét alatt olyanok lettek, mint a kis kölyök kutyák, úgy rohangálnak mindenfelé. And the same is true for humans. És ugyanez igaz az emberekre is. So first, try it yourself, get your own story, and then get it out to as many people as you can. Tehát először hozzátok, vagy jöjjön létre ti saját történetetek az alapján, hogy kipróbáltátok és megtapasztaltátok, és utána vigyétek el annyi embernek, amennyinek csak lehetséges. Nagyon-nagyon hiszek, Jenna, a network marketing erejében, és te is ezért csinálsz network marketinget. Ezzel kapcsolatban tudsz mondani 1-2 bátorító mondatot azoknak, akik el vannak bizonytalanodva? I know, Jenna, that you strongly believe in the power of network marketing, and I also believe that the network marketing has an incredible power. Could you give maybe some encouraging thoughts to those people here who have some fear about doing network marketing? Everybody's a network marketer already.
There's no way that you're not a network marketer. If you've ever recommended anything in your life, you're a network marketer. Itt mindenki, aki itt van ebben a Zoomban, már most network marketinges, ugyanis bárki, aki valaha is ajánlott valakinek valamit, az pontosan azt csinálta, az networköt épített. If you're already using products and you're telling people about them, that's the only thing that we're doing here. Same thing. Itt tulajdonképpen mi pontosan ugyanezt csináljuk, hogyha neked vannak jó tapasztalataid bármelyik használt termékkel kapcsolatban, és ezt elmondod bárkinek, mi ezt csináljuk itt, ennél a cégnél is, elmondjuk a jó tapasztalatainkat. But you have to look at yourself more than that, like you are a consultant. De ennél sokkal több, vagy másképpen kell magadra nézned, tehát te egy konzulens vagy. Consultants ask questions. A konzulensek kérdéseket tesznek fel. Imagine if you went to the doctors and before you tell him what's wrong with you, he says, this is what you need. Képzeld el, hogy bemész az orvosodhoz, és még mielőtt bármilyen kérdést föltenne, vagy te bármit mondanál arról, hogy mi a problémád, a kezedben nyomja ezt a terméket, és azt mondja, hogy erre van szükséged. Well, how do you know? Honnan tudja? So we sell products like that, and that's why it doesn't work. Így árusítunk terméket, és ez az, ami miatt ez a rendszer nem működik. So imagine you're a doctor, ask lots of questions, get all the symptoms, get all the information. Képzeld el, hogy egy orvos vagy, és felteszel kérdéseket, aminek a kapcsán meg tudod kérdezni, vagy meg tudod tudni az összes tünetet, az összes apró részletet. Okay, you have trouble sleeping, you have low energy, okay, you're very fatigued, okay, you need to lose some weight. Gather all the information. Tehát gyűjtsd össze az összes információt, hogy igen, lehet, hogy súlyt szeretnél csökkenteni, lehet, hogy nem alszol jól, lehetséges, hogy teljesen kimerültél, bármi előfordulhat vele, gyűjtsd össze az információt. One powerful thing you can say when you're recruiting. Egy nagyon-nagyon erős dolog, amit mondhatsz, amikor toborzol. I'm not here to sell you anything you don't want or need. Nem azért vagyok itt, hogy bármi olyat eladjak neked, amire neked nincsen szükséged, vagy amit te nem szeretnél megvásárolni. I only want to recommend products I think that will help you. Én csak ajánlani szeretnék olyan terméket neked, amiről azt gondolom, hogy számodra segítséget jelenthet. And if you know our products, you can make honest recommendations. És akkor, hogyha tudod, te magad ismered a termékeinket, akkor őszintén tudod őket ajánlani. And people will see the difference. És az emberek látni fogják a különbséget. And when you're recruiting on the business side, it's the same thing. És amikor üzletileg toborzol valakit, akkor is ugyanerről van szó. Except you're going to ask about their personal goals, financial goals. Arról fogod kérdezni őket, ellentétben azzal, amikor az egészségükről kérdezel, hogy milyen anyagi céljaik vannak, és milyen személyes céljaik vannak. If you go around and ask every single person, what do you really, really want? Go ahead. Hogyha megkérdezed a környezetedben, hogy valójában mi is az, amit igazán akarnak ezek az emberek. 9 times out of 10, they won't know. 10-ből 9-szer halvány fogalmuk sem lesz róla. And so it's our job to pull the dream out of them. Tehát az a feladatunk, hogy az álmaikat kiszedjük belőlük. Okay, I give you permission to dream. What is it that you really, really want? Oké, akkor megadom neked az engedélyt, hogy álmodjál. Mi az, amit úgy igazából szeretnél? Okay, they'll start to answer. They'll say maybe $500 a month or maybe 20,000 a month. Lehet, hogy azt mondja, hogy talán $500 szeretnék havonta, vagy $20,000 egy hónapban. Maybe they want to live off-grid, far away, or maybe they want to start their own school. Lehetséges, hogy valahol le akarnak menni a térképről, és mindentől távol akarnak élni, vagy lehet, hogy el akarják kezdeni elindítani a saját iskolájukat. Maybe they want their dream house, but we have to figure out what their dreams are. Lehet, hogy egy álomházban szeretnének élni, de a mi feladatunk, hogy megtudjuk, hogy mi az, amiről igazából álmodoznak. And then we work backwards from the compensation plan, because this is a volume-based compensation plan. Whatever income
we just figure out what volume we need. És visszafelé megyünk a kompenzációs tervből, tehát a business volumenből indulunk el, és abból kiszámoljuk, hogy mekkora az az összeg, amit ők meg akarnak keresni, és ahhoz mekkora forgalomra vagy business volumenre van szükség. I didn't even reach the top of the compensation plan. Még én sem értem el a csúcsát a kifizetési rendszernek. I'm happy at super. Én nagyon boldog vagyok szuper affiliate-ként. I would be happy at 100K. De boldog lennék. De You őszintén boldog lennék egy 100K szinttel is. There's something for everybody within our compensation plan. Mindenki számára ott van valami a kompenzációs tervünkben, ami elérhető. As a super affiliate, you can earn up to $1 million a month. Ha szuper affiliate vagy, akkor $1 millió is meg tudsz keresni havonta. And you may figure out after you hit $1 million a month that you don't need $1 million a month. És lehetséges, hogy ha ezt eléred, ezt a havi 1 milliót, akkor egyszerűen rájössz, hogy de nincs is szükséged havi $1 millió. And then your dreams and your goals will evolve to how do we help everybody else. És akkor az álmaid és a céljaid elindulnak abba az irányba, hogy hogyan tudsz másoknak segíteni. And so if you help enough people get what they want, you will have what you want. És hogyha elég embernek segítesz abban, hogy elérjék azt, amire ők maguk vágynak, akkor te is el fogod érni azt, amire te vágysz. Out of my entire team, a teljes csapatomat, hogyha nézem, akkor abból 65,000 people, 65 000 emberről beszélünk. I work with about 10 to 12. Mindössze 10-12-vel dolgozok csak együtt. You don't have to work with 70,000 people. Egyszerűen nem kell 70 000 emberrel együttműködnöd. You have to build generals. Hanem tábornokokat kell képezned. And train them very well. És nagyon jól kell kiképezned őket. And then your team will grow. És ezután a csapatod növekedni fog. But my secret, 7 of the 8 ways you get paid is in the unilevel. De az igazi titkom a kifizetéssel kapcsolatban a 8-ból 7 az unilevel, tehát az egy szinten történő kifizetés. So your personal production is key. Tehát a te személyes termelésed, eredményed az a kulcs. I've enrolled 4,800 people personally. Csak én magam 4,800 embert regisztráltam a csapatomba. And you don't have to do that. De ezt neked nem kell megtenned. But you can build a whole business just off your own sales. De tudsz egy teljes vállalkozást felépíteni csak a saját forgalmadból. Or you can build a massive team. Vagy egy őrületesen nagy, masszív csapatot is létre tudsz hozni. So I want to leave you with this. Get super crystal clear on what it is you want. That's the starting point of all achievement. Tehát minden elérhető eredménynek az induló pontja az, hogy kristálytisztán tudjad, hogy mit akarsz elérni, hogy mi a célod. And while you're holding the vision of what you want, és amíg magadban tartod, és ragaszkodsz ahhoz a vízióhoz, amit te tényleg akarsz, make it a personal mission to go help 10 to 12 people get everything they want. Legyen az a te személyes küldetésed, hogy 10-12 embert hozzásegítesz ahhoz, hogy mindent megvalósítsanak, amit ők akarnak. And you'll reach your goals. És akkor el fogod érni a saját céljaidat. A rendezvények erejéről és fontosságáról még egy-két bátorító szót tudsz nekünk mondani, Jenna? Would you be so kind to say some encouraging words about the importance of events? Events are the fire. And if you want to build your business, you have to stay close to the fire. A rendezvények azok maga a tűz, és hogyha egy nagy vállalkozást fel akarsz építeni, akkor közel kell maradnod a tűzhöz. Because entrepreneurship is very hard. Mert a vállalkozói lét az nagyon nehéz. And if you're not at events, you're going to get cold.
És akkor, hogyha nem vagy ott a rendezvényeken, akkor fázni fogsz, elkezdesz fázni. And so if you want to light up other people, then bring them to events too. És hogyha más embereket is lángra akarsz lobbantani, akkor őket is hozd el a rendezvényekre. Make it your mission this year to get your 10 to 12 at the event. Legyen az a küldetésed idén, fogalmazd meg azt a küldetést, hogy 10-12 emberedet elhozod a következő rendezvényre. How many of you guys are going to Jamaica? Hányan jöttök Jamaikába? I'll be there. I'll see you guys Én there. ott leszek, ott fogunk találkozni. Zárásképpen megkérdezhetem még, hogy miről fog szólni az új könyved? Just as a last question, may I ask you what your new book is going to be about? My new book is called The Eighth Vessel. A könyvemnek az lesz a címe, hogy a 8. jármű. And it's about the 7 laws of the universe. És az univerzum 7 törvényéről fog szólni. But it's written in fiction. De egy kitalált történetbe ágyazva. And so it's about a successful female entrepreneur Ez egy sikeres vállalkozónőről szól, who is being asked to speak on stage about the 7 laws of the universe. akit megkértek arra, hogy színpadon beszéljen az univerzum 7 alapelvéről, törvényéről. She's transported back to ancient Egypt and is studying with Hermes Trismegistus himself. És visszament időben Egyiptomba, és együtt tanulmányozza ezeket a törvényeket. I couldn't catch the word. Hermésszel. And it's about her journey as she's studying with him and through ancient Egypt and the parallels of modern life. És ez magát azt az utat mutatja be, amit ő megtesz Egyiptomban, az ókori Egyiptomban, illetve ez össze van kötve a modern időszakkal, a modern világgal. You see The Secret from Bob Proctor? Láttátok a Titok című könyvet, vagy olvastátok Bob Proctorral, vagy a filmet? Was only on one law. Az mindössze csak egyetlen egy törvényről szólt. And so I feel like this is the sequel, but with all of them. Én úgy érzem, mint hogy ez annak a folytatása lenne, de ebben mindegyik törvény benne lesz. And I hope you guys enjoy it. It comes out in February. Én remélem, hogy ti is szívesen olvassátok majd, és februárban fog megjelenni. Nagyon-nagyon várjuk, és nekünk ez a mai nap karácsony, hogy itt voltál velünk. Nagyon-nagyon köszönjük, boldogok vagyunk. We are very much looking forward to your book being published, and today has been Christmas for us. This is kind of a gift that you have given us today, just for being with us and sharing your thoughts. Volt egy mondatom, hogy a My Daily Choice-ba végre hazataláltam, nagyon sok céggel küzdöttem a network marketinges időszakomban, és azt gondolom, hogy ma este sokan hazataláltak miattad. I often say the sentence that I have found my home in network marketing with My Daily Choice, and I had been with many other companies, and I know that tonight many people here in this Zoom feel the same as well, that they have found their home. That means everything to us. Thank you so much. Ez a legtöbbet jelenti nekünk. Nagyon szépen köszönöm. Thank you, Jenna. God bless you. Thank you. Thank you, guys. Bye-bye. Thank you so much. Goodbye. És köszönjük, Eszter, neked a fordítást, hogy át tudod adni nekünk azt az élményt, amit Jennától kaptunk. Nagyon-nagyon-nagyon hálásak vagyunk neked. Köszönöm a lehetőséget. És még egyszer Juditnak is, hiszen ezt ő szervezte meg, ez az utóni pillanatban, ez tényleg, ahogy láttátok, ezekben a percekbe, órákba született meg végre, mert Jenna beszélt arról, hogy volt babysittere, most nincs babysittere, tehát mondta nekünk, hogy hol a Josh hordja a gyerekeket az iskolába, hol ő, tehát tulajdonképpen hiába keresnek milliókat, úgy élnek, mint bármelyikünk, és ez is nagyon tetszik nekem, hogy nagyon emberi az ő létük, tehát nincsenek sztáralűrök, nem pakolják magukat, és úgy gondolom, hogy ezáltal jó példák, és hallottátok a elrejtett kulcsmondatokat, hogy
kell találj 10 embert, aki vágyik egy szebb jövőre, 10 embert, aki akar segíteni 10 embernek. Sok ember magányos, tehát ma szerintem könnyebb toborozni, mint bármikor, mert ha beszélsz a csapatodról, akkor a csapathoz akarnak tartozni az emberek. Ha beszélsz a küldetésünkről, ami a te küldetésed is, remélem, ez a 100 000 ember, mert ez egy matematikai szorzó, tehát nem azért mondtuk ezt a nagy számot, még jól hangzik, hanem Judit, magyarázd el, hogyan képzelted el ezt a 100 000 embert? Egy mondat még Jennáról, és hozzátok fordulva, akik kint voltunk a rendezvényen, azok láttuk, hogy Jenna annyira elkötelezett a HempWorx branddel, hogy reggeltől estig ott állt a standon. Tehát egy pillanatra nem ment el a standról, csak akkor, amikor előadást tartott, és végig ott állt a standon, és mindenkinek beszélt non-stop reggeltől estig a CBD-ről, és fotózkodott, és minden fotón ugyanúgy mosolygott. És ez az, ami megfordult a fejemben, hogy ha ennyire elkötelezettek vagyunk egy termék iránt, ennyire elkötelezettek vagyunk egy küldetés iránt, akkor fáradhatatlanul tudunk menni, és hogyha csak minden héten kedről kedre mindenki csak 3 embert hívna egy terméktapasztalatos Zoomra, és megkérnénk azt a 3 embert, hogy akit meghívtál, hogy nem kell, hogy vegyen semmit, csak 3 embert hívjon a következő Zoomra, és tegye meg, hogy a következőre az a 3, akit hívtunk, ugye az már 9 ember, az is hív 3 olyan embereket, akik lehet, hogy a környezetükben megoldást tudnak vinni valahova, akkor 7 hét alatt, ha ezt kiszorozzátok, és mi 100-an fent leszünk kedden, akkor több mint 100 000 emberhez tudunk elmenni. Ez egyébként majdnem 200 000 ember, aki ezt tudnánk szólni. 200 000 emberből pedig biztos, hogy lesz pár olyan ember, akinek igazi megoldást tudunk vinni, anyagilag, egészségügyileg, és azért jutott ez az eszembe, mert biztos, hogy a környezetetekben is van, hallottok olyanokat, akik elvesztenek embereket. Egyszerűen nem tudják ezt az információt, nem próbálták ki ezt a terméket, nem kapták meg ezt a lehetőséget, és nekünk az a feladatunk, ha egyszer kaptunk egy ilyen információt, hogy elvigyük az információt az emberekhez, és nem mondtam Jennának, de itt van az a hölgy orvosként, akivel viccelődtünk ezen, de teljesen komolyan gondolom, ha a HempWorx TBD csak placebóként működne, akkor is azt beszéltük, hogy ennek a placebónak legalább nincsen mellékhatása, úgyhogy lehet, hogy az egyéb más dolgok is úgy hatnak az emberekre, szóval nem tudunk ártani, csak használni az embereknek, és úgy érzem, hogy mi, akik ezt az információt megkaptuk, mi nem véletlenül vagyunk ebbe a chatben, nem véletlenül kaptuk ezt a küldetést, és nem lehetünk annyira kényelmesek, hogy csak magunkkal foglalkozunk, hanem kell vinnünk ezt az információt, ami szerintem mindenkit anyagilag is a magasba fog repíteni, de pénzt nagyon sok helyen lehet keresni, de a lelketeket, vagy a lelkünket azt nagyon kevés helyen lehet ennyire feltankolni, mint itt a My Daily Choice-nál. Úgyhogy ez az én küldetésem, és nagyon hálás vagyok, hogy ennyien itt voltunk ebbe a Zoomban, mert tudom, hogy kedden ezek az emberek, akik most ebbe a Zoomba voltak, biztos, hogy itt lesznek, és gondoljátok el, csak mindenki 3 embert hoz, akkor mennyien leszünk a kerti Zoomba. Úgyhogy nagyon-nagyon hálás vagyok még egyszer, hogy összejött ez a mai nap. Nagyon örülök, hogy találkozhattunk Amerikába Jennával. Nagyon örülök, hogy az a 25 ember kínlotta magát Amerikába, és tudom, hogy ez a mai nap ennek a néhány embernek is köszönhető, mert nagy hatással voltunk európaiak rájuk, úgyhogy tényleg mindenkinek nagyon hálás vagyok, és még egyszer nagyon köszönöm, hogy ez a fordítás és ez az egész ma összejött. Mi is köszönjük Eszternek és mindenkinek, aki a fordításokban, a háttérben segít. Látjátok, hogy a testimony oldalban ott van ez a 18 000 ember, gyakorlatilag naponként, óránként, havonta 5-10 ember halálának hírét hallom, hiszen a struktúrában az információk úsznak fel hozzám. Nagyon nagy a baj, és naponta kell felmosnom magam, és néha, amikor azt látjátok, hogy kivonta magam a forgalomból, akkor egyszerűen a tehetetlen fájdalmam is az egyik oka annak, hogy egyszerűen nem tudok kamera elé állni, mert nem nyomjuk elég, és nem visszük az endokannabinoid rendszernek a hírét. És látjátok, Jenna, mennyire egyszerűen beszél erről a dologról, nem tolja túl, de ha
beszélgetsz emberekkel, és megkérdezed a problémáiról, mindig tudsz az egészségéhez adni egy jó ötletet. Ha anyagi problémája van, mindig tudsz az anyagiságához adni egy jó ötletet. Legyetek bátrak, mert ha áldás van a szívedben, hogy áldásos tevékenységet akarsz tenni, akkor arra rá fog menni az áldás, de értenünk kell azt, hogy van egy vetés-aratási időszak, tehát mielőtt elvetik a magot, azelőtt föl kell szántani a földet, boronálni kell, és el kell telnie akár fél évnek, 3-4 évnek, mire elindul a gyümölcstermés, a magtermés. Tehát bele kell tenni a türelmet és az időt. Ma valaki megkérdezte, hogy mi a garancia arra, hogyha ő ide beszáll, de hát én megkérdezném, amikor valaki egy éttermet, egy kávézót csinál, ott mi a garancia, hogy az be fog futni? Tehát amikor beszállt, azt hiszem talán egy legkisebb rendbox csomaggal, hogy miért kérdezi egy ember szerintetek, hogy $199 investícióval, amit vitaminjaira költ el, az élet adjon neki egy 120%-os garanciát. Önmaga a garancia, és ezt szeretném tudatni veletek, hogy a siker bennetek van, akkor is, ha nem hisztek magatokban, akkor is, ha hisztek magatokban, de a segítő szándék megy bennetek, akkor látod, ahogy Jenna ott állt annál a stannál reggeltől estig, te is állj a küldetésed mellett, és be fog robbanni ez a dolog. És nem a pénz miatt mondom, hanem azért, hogy boldog legyél. Ha boldog vagy, mindent meg tud változni. És sokkal jobb, hogyha segítünk embereknek, mint ha állandóan befelé koncentrálunk, hogy nekem, mi adatik. Úgyhogy ezekkel a gondolatokkal szeretnék ma este elbúcsúzni. Nagyon szépen köszönöm, Eszter, neked még egyszer, és köszönöm Juditnak is, mert elképesztően nehéz volt a könnyed látszat ellenére összehozni 3 év után ezt a találkozót, de most sikerült. Úgyhogy ahogy Robert búcsúzna most tőletek, egy nagy-nagy öleléssel búcsúzom mindenkitől, aki itt volt, és nagyon jó hónapot kívánok nektek, jó estét, jó pihenést!